Egyébként itt volt egy újabb videó, és most csak apával. Majd nem lehet, ez egy napi vlog lesz, már 17-50 perc. Tudom, hát és hol, de semmi baj. Akkor mondjuk Freiburgba. Na, de ez itt is vagyok. Már nyombatom a állás. És van egy kis Arizónál, ultramajor tajám. Most indulunk. Szvasásszal, vagy tetszett. De most a Norrkönyön vagyok. És na, így már jobban sem úgy tett, nem jó a fény, szóval nekem így lesz. De csúszi. Szóval. Azért kell beszólni. Arrébb jöttünk. Miért nem bedállítom, hogy itt van aputám, mert nem szeretem, hogy tud videózni, mert ő sem nagyon szeretem, hogyha benne van a videóimban. Szóval, itt van minden voltam egy napban, és a Nappal-nél dolgozunk, hogy tartottam volna, jaj nem is. A Nappal-nél dolgozunk, és attól, és dolgozik apám, és attól megyek velem, hogy ma hétfőn van, és szabadság van a Franciátnál, de Németországban nincs szabadság. Fegyverszünet van, úgy tudom. Hogy tudjátok, valamilyen fegyver, valami ilyesmi. De a Nappal-nél van egy város, ami most nem más, mint a Freiburg, és attól mindig megyünk 8 kilométert, és a 10-20 kilométert, és az a mac, látom, olyan 5 kilométer szokott lenni az a mac, hogyha nem műnt ki Freiburgból, mert valamit ott megyünk. És attól itt mindig megállunk, azért valamitől van szotadás, nem, hogy te ugyan vágás, és attól azért. És most azért nem szálltam ki, mert ez egy ilyen munkahely, és cég, itt mutatom. Hogy te van mindenféle dolog, olyan, ilyen, azért nem szálltam ki. Én vissza is fordítottam el, mert nem van jó, de ugye Tabinkur, így néz ki, de ugye naputám szó, hogy a sem elállítom. Úgy még nem jön, még van beszélnek, csak ajánlottam. De ez üles, nincs tartóstávé, vagy fúrós, hogy majd nem tudom, automatából szoktam venni, de ami egy euró. És nem, megnézzem, és indulunk. Ki tudunk itt menni valahol? Biztos. Hallókkal.
is. Szóval 170. Egy jó 70 cent. 2, 4, 6, 8, 9, 12 és 11, 13. Attól 70, 80, 83 cent. 83 cent. A bajban mi volt Leddel? Minden visszajött. Majd még zárok, még van 5-ös. Nem lesz itt semmilyen privát. Mi? Hát a pénz az nem lesz, azt felejtjük. Azt felejtsd el. Nem lesz. De ne tudod, hogy nem lesz. Hát ismerem az összes céget, ahol megy. Ja. Attól. Attól nem tudom lesz. Kenyér van otthon, nem kell venni semmi. Nem értem a problémát. Nem szószosan. Ja, jó, nem szószós. Hát úgy fogok édességre fogok halni. Nem kell édességre. Az jó gyorsan. Mama nagyon jó, mert meg tudok kanyarni. Olyan gyorsan vannak, hogy majdnem rosszul lettem. Nem ez a izé. Láttad az a gyorságon? Nem, de mama, hogy milyen gyorsan bevette a kanyart. Ja. Meg, milyen gyorsan bekanyarod. Hát nem, mert a sárga, ami jött, láttad? Az gyorsabban jött, mint a maga. Igen. Már megint lecsúszott vele. Ez a lecsúszott. Attól még elszült lecsúszott, szóval attól így nem fogom ide. Na de, mi az a cél? Az lesz a cél, hogy hazérjünk talán. Nem daba? Igen. Az lesz a napi célunk. Meg kell fürödni. Jaj, de betelt volna. Fürödni fel. Lendelfűrés. Tessék? Lendelfűrés. Nem reggel. Nem szabad nákusz. Szó sincs róla. Ilyen hidegben nem szabad nákusz. Kaphatsz agyhártyagyulladást, Ja. homloküregygyulladást. Szóval ilyen hidegben nem szabad. Még véletlenül. Leadod a fülödi van egyet, csak te Nem elvesz. szabad reggel, nem érted? Ja. Miután lefülsz, nem mész ki. Be az ágyba, az kész. Vagy legalábbis benn vagy. Tegnap este tért volna, és elfelejteztem róla. Nem járnék télen. Mi mindig Freiburg vagy? Most megyünk Freiburg. Megint ott voltunk a ma reggel. Ugyanabban a faluban. Denzlingen. Tényleg? Hát, Jó, 70-nel jössz. Valadék. ki? Hát, benne. Ha? Amelyik jött szembe. Ja. Ki? A más ki? Hát, nem tudom. Venus Express. Ide találunk ma. Hát egy semmi híresek. De most itt van a tétsáv. Hát igen, már megyünk visszafele. Ja. Aj. Én nem tudom, nem visszek rá, de semmi baj. Nem problém. No problem az. No problem.
Össze-vissza van hajtva. Itt amire te otthon van, és itt az szép egyenesen áll, ahogy tel. Nem zigzaggal áll. Zigzag, zigzag. Zigzag, zigzag. Édeset nem találunk esetleg. Például napocskát. Gyerünk! Repíteni sincsen. Tisztját! Gyerünk, közeledünk, közeledünk! Közeledünk, közeledünk! Közeledünk! Yeah! És rájösszünk sikeresen! Mi vezetünk! És utána felelőszünk le. Az. Hozzá, nem hagyta itt, ami van! Az itt a... így Európában. Igen. Amerikában minden napon van. Nem minden, nem, ott sem minden. Itt ahogy léptem, hogy ez szárnyal megy oda, érted? Vagy egy Mercedes. Gyereket mondhatod, hogy mivel kapod? Tiéd. Nem, az ilyen fajtában. Ha? Mi a neve az ennek? Fiatocsi. Ugyanúgy? Igen, ugyanúgy. Lász. Mi ütközik? Valamilyen pohár. Jaj, ott a gyalóka. Az is valamit mi anyag. A kotyák polcerán. Ott a gyalóka. Skorka. Most megy. Most egy híres dolog sincs, amitől tartom a felvételt. Utána felmondom, hogy 3 amazonos autó egymás után fordul. Vagy lendülök egymás után. Á, nem. Vagy sok villamos egy helyen. Vagy valamilyen jelentetesség, amit tartom, attól sose. Hajdi, szíd! Szíd! Szídő! Szíd! Ugye én szándékozom beugrani a Lidlbe. Tudod mi? Forró csak ilyet. Vagy tatós távért, vagy nem tudom mi az. Kakaó, vagy mi. Az tatós távért. Ha? Kakaó valótul is elég. Mi? Kakaó valótul is elég. Nem, kakaó! Ó nélkül. De óval nincs. Mint ahogy vettem a rendel egyelőért. Normális vagy. Mi a baj? Ha? Az drága. Nem drága egyelőért. Mi pont... Valószak nem drága.
Nem drága. Hát mennyibe terülne, hogyha otthon megcsinálnád? A idő, be a cuta, pont eltalálni ezt a finom izét, tartó, tej, még nem is beszéltünk a államról. Gyere már, gyere. Ford, Bécsi lista, autó, busz, 3 területű motor. Volt egy különletes! A buszon a tetején volt 2 sziréna. Láttad? Majd nézd vissza a videót. Itt a Citizen. Hát még volt egy. Ez ennél még a lábbadésabb, vagy nem tudom, bármilyen Fordon. Bármilyen leroncsolt autó ennél szebb. Nem, de? Még hogyha adnának is 50 000 dollárt, hogyha megvenném ezt ingyen, még attól sem venném meg ingyen. Hogyha adnának 50 000 dollárt. Ez jó össze van tőle. Itt ott előre célozok. Ott. Na végre elmehet a csúnya autó előlünk. Kostbár. Ott rájön a villamosra. Egy padált. Hű, az a biciklisra jó megy, hű. Láttad? Így. Az aztán wow. Hülyes az a biciklista. Egy lámpájában fulladott, semmi különleges. Most miért van 2 lámpája? Azt mondja, hogy magyarázza? Igen, mert valami előtt valami van. Már nem tudom. Hát ott osztódni vagyis. Ott. Hülyek ott a... Mi? Egyesi! És a másik mit tud ezzel? Hát most az is piros. Mi pont egy villamos mehet át, vagy mi? Egy villamosnak van tisztábolva. Készítettem. Jó nagyon autó. Ha? Most így lapból, hogy csúrdott, leadunk. Már nincs el?
Elcsitáltattad? Azt hogy zárod fel. De egy kicsit furcsa volt, hogy már zárod is fel. Nem is tud ki csorod. Hagyd fel. Gyerünk, mert tőtélyen valami adatás. Ezért tartom át. Milyen ütöstöd? Ja, hát ez én vittem arra megyek. Menj oda! Ha? Menj oda! Hova? Minél messze. Hány kiló az? Hány kiló az? 44 kiló! Ha? Ja, 300. Hű. Hát az valami. Quanti smiley! Hát de mik ezek? És ilyen nehéz a tartod? Jó, úgy jaj ide. Megyünk is? Ja. Ja, ide úgy feltűhet, hogy ide megyünk. Az elég furcsa lett volna, hogyha megyünk nyitott fegyellel. Itt láttam valamit. Ez itt a bicikl attól nem, de? Ez. Én szerintem az. Mit lehet itt csinálni? Például, hogyha lenne létámadtó, udló is szolázni, vagy csak egy udló is rád. Mert is, mikor azért nem tudod csinálni. Ezt is te így lefitézték. Sem mutatható embert. Alles klar, sind wir? Gil, Gustav, Ida, Emil, Heinrich, G-I-E-H-L. Vagy ráborítottam, hogy ez haddos volt. Haddos volt, mert jó zajos. És akkor itt változik a lappal, és akkor én lábom változik a lappal, lett a lappal. Szóval akkor karatézni mentek Doncsival? Nem. Dehogy. Én nem. Látod, Doncsival olyan jó basszus? Nem láttad? De. Na, ne is tett, hogy mi anyadott róla. Mi? Ne is tett, hogy mi anyadott. Itt van. Itt van. Nézd már, ezt letöltem. Ahogy tudtam. Nem sütöm a... Ez majdnem elestem. Ezt még egyszer meg akarom elismételni. Ez a soda jó felpattázta. Ízítek. Bagta. És úgy ott jár is. Úgy nem tudtam őrbálni. Mert itt lássátok. Ez a pattanó rövid. Ha, nem vicces.
Vicces, vicces, vicces. Vicces, vicces. Vicces. Huppi, hupp. Megyünk beülni, beülni, beülni. Látom. Látom. Az is várok. Jön autó, jön autó. Ja. József. József. Mikey. Ez megint volt. Iban ezt tudom. Ezt tudja már meg. Ide tehetek el. Itt pedál. Van egy tudjuk, hogy jelentős. Ezen a napon. Hogy mi van? Ti van téve cucc? Abot? Hol? Ott. Igen. Ott azt majd meglátogatom. Ja? Legalábbis ami látszik. Lehet aljában más. Hát nem tudom. Nem hiszem. Hát megnézem. Hagyd a kicsába, nem nézem még. Ja, amit elfelejtettem, hogy itt nem állunk fel. Hát nem, ugye pont így betudodtál, hogy állnál fel, mint ha megállnánk. Ez majd a tisztalató útlózat is, gyerek, tisztaljak. Iskajak. Ott a stódi. Hallok, hogy magam, azt vigyázzon ő rá. Kajnám. Én vigyázzak rá. Te jó helyen mész, mi jó helyen megyünk. A gyertem egy jó helyt. Nem, a gyerek is jó helyt megy, csak a szüleje baszik rá. Úgy nem. Jó helyen megy, csak veszélyesen megy jó helyen. Mi van? Az mit jelent? Áttunt valamit. Mi? Ott az a... Áttunt, ott egy winkel, nem lát. Ha? Nem szabad kamion mellé állni. Ja. Biciklivel? Volt. Ha? Volt. Hol? A kamionoknál oldalt nem lát, hogyha itt vagy, nem biztos, hogy lát. Ja. Minden kamion rajta van. Attól csak én vagyok vak. Hát valószínű. Lők a zene. Vagy csak... Zene volt. Ja. Voltunk egy millió szó. La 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 Rock. Béla, egy perc, 17, Béla jön! Béla, az jön! Béla! Megyünk! Visszabetesszük a szíjat, hogy visszabetesszük a jóját. Megint itt a daz. Ilyen levelek. Itt azt fogunk ide. És ott le valami új dolog. Ja. A videón úgy néz ki, ott van a lábonaid, van nagy csík. A videón fehérnek néz ki. Látod? Tudod, van egy ilyen zöld csík. Itt van egy olyan zöld csík, és ott a videóban fehérnek tűnik. Ja, csak hogy ott bent vagy, attól a mások fényviszonyra. Itt ez zöldet tűnik, a furcsa zöld. Fehér zöld, amit ott az lehet hozzá, ott egy zöldebb, de amit beszólja, ott egy fehér meg. Egy
vizet hozzuk. Ha? 10 darab. 10 darab? Ich habe schuldige Schäben, aber ich habe halt gar nichts, aber ja. Ja, oder? Ja, alles gut. Zählt mal zu. 10 Stück. 10 Stück. Ja, die große und danach 9 kleine. 1, 2, 3, 4. 9. 9. Hab ich's? Wie viel sind es? 10? 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na, und diese? 10. Okay. Boah, hat zu viele Pakete heute schon gesehen. Danke. Alles klar. Tschüss. Tschüss, gute Fahrt euch. Tschüss! Először én is rosszul számoltam, azt hittem, hogy nem számoltam azt, és ettől beszámoltam, csak rosszul számoltam. Úgy nem tudja. Hiányzik, akkor ebből szólok, Szóval erre oda kell figyelni. Egyre. Amikor szkenneled, kell beszkennelődik a rendszer. Ide. Először én is rosszul számoltam, tudod, mit hibáztam el? Hogy ujjam, túl gyorsan mutattam ujjaimat. Túl gyorsan ment a ujjam. És ott a 9 jött ki, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Láttam, hogy rosszul számolja. Azt ott kihagyta minden. A házi szám mindig azt, hogy csomó kihagyta. Ha? Mi? És fél 3 van! 3 óta fejezzük be! 4-től már a kis autóval fog hűlni. 4 óta már a kis autóval fog hűlni. Most így lesz. Na, be is se tettem a dob. Lehet elmenni tankolni, amíg rájött korábban. De én ott lennék a cégnél. Hát így húsot leszünk ide. Hamarabb. Na, úgy te voltál már, nincs patoltál autóval, a kis autóval lennénk. Így is ott leszünk 4-re, ott a kis autó leszünk 4-re, fiam. Hát ha megyünk nyugodtan tolni. Muszáj, nem kell menjek holnap. Most holnap lehet szarnap lesz, tudod? Ide. Na és akkor mikor van idő, akkor olyankor kell tankolni, mikor idő is van. Nem olyankor, mikor nincs. Mikor a saját időmű vesztek, így nem a saját, így munkaidőben vagyok, tudod? Ide. Na. Az a nem mindegy. Ja, hogyha most 20 perccel után jövünk be a kis autóval, 20 perc, most 20 perc világvéde van. 20 percig nem vagy fizetve. Ilyen 4 vagy fizetve, nem, de? Nem, fél 9-től fél 5-ig. Fél 9-ig. Jó, hát mi nagyon... Hát mi nagyon időben vagyunk. Ez lesz a legjobb napunk. Még pluszban fél óra. Amikor kitudnak be a fizetés, akkor még jobb lesz. Hát ez egy tökéletes nap lesz. Kérdés az, hogy hol állnak. Hol lesz a hely. Hát ahol nem is siessünk. Nem is sietek is. Normálisan hely. Mint valamiért én 4 is számoltam, hogy 4-ig vagyunk fizetve. Nem, fél 9 értünk. Majdnem fél 9 voltunk. És nincs hely. Hogy nincs hely. Hát nincs hely. Nincs hely, talán. Jó, jó. Itt kéne megállni. Itt kell bevigyem az árut. Akkor itt állunk meg. Amúgy tényleg. Hát én biztos, hogy itt szállott ki. Nem szállsz ki sehol, marad. Hát nagyon jó. Utolsó csomagdán nem szállok ki. Maradj. Olyan majd a mezőt után kiszállok.
Én hallottam egy tűzdólat, hogy tütt, és hogy pup. És lehet, hogy jött volna, de mindegy. Nem jött egy attól. Attól tudjátok mit tap? Ezt. Ott az épp súlyot. Ez az gyorsat az hallazik. Ezt inkább videóval tartom, hogy legyen bizonyíték a rendőrségnek. Ezt inkább videóval tartom. Igen, visszatért is. Módtól méront, mert minden elfelejtem, hogy mondatom. De vissza! Ez már indul, szóval... A nagy jósot állóan még fent. Felvilágítom. Látjátok? A tétet. Leírtam a lecemtáblát, mert hogy tudjuk, hogy a beazonosítani. Freiburg és FR, MR 148. Nem is tudod sütni, de jó az. Úgy nem a lecemtáblára mondtam, hanem a lámpára. Most apa nem tudom hova ment. Ott ugye mondtam, hát jó, menjen. Mit nem tudom. Mondom, ahol elvigye a állut. Recept. De lehet folytam a tobalát. És hát így oda. Nem folyt pisamá. Itt nem oda fontos fotók. Nézzük egy gyanútát. Érzem el. Ja. Itt egy férfi és itt autót is el kell menjen. Talált az ütésem. Na most hol legyen víz. Na. Nagyjából ide beálltunk. És ott én már így is tudom szállni. Yeah. Ez egy tiltott sitter. Ez az. Én csak most vettem észre. Mert nem láttam oldalról. Leírtam ide a rendszámtáblát. Jó. Ha? Én itt vagyok.
Most már igen, nem tudom. Most a parkolóban vagy. Nem is FR, MR 148 számtáblája a Fordodnak. FR, MR, nem biztos. De nem látszik a videón. Hát én videón adom. Vagy hát az utésem. Megyünk. Aha. Találtatok, hogy onnan tudok benzinkuthoz. Hát itt vagyok, éppen matetet csinálok. Ott, meg ott, meg ott, meg ott, meg ott. Hát a gépen van, elteszem, ott is már is tudom csinálni. Na de hát itt mint a cégnél, mit is tudtam valami. Pizzát temettem meg. Ugye indulunk, és még LED tonálval meg is mutatom. 3-4 perc, meg is mutatom. Autórádiójával, mindig mutatsa. Lehet, hogy topiátos. Pontosan, ott a idő. Szóval egész idő vagyunk. Itt tud célni. Spirici. És még van pénzem. 6 euró. Vagy mennyi. De talált az utésem. Itt is vagyunk. Lassan egy kicsit patolok. Nem dobtuk ezt ki. Nem dobtam édeset, mondtam, hogy egy nap végén majd nézzük meg. Csak azt annyit tudtam, hogy itt vagy itt a plánnál mutattam, emlékszel? Tényleg ott. Ne essél le, hülye. Köszönöm. Víz az megy be. Nem megy be. Aztán közben kitartom a valamik Arizonát. Azt a patipolányi. Ez is van a távol, nem dopa? Itt lesz a ajtóba. Úgy. Ott csupott az, hogy iszem pénzbe, tablettel pénzbe. Alvát hagyom itt, majd holnap leszed, vagy vigyem haza? Vigyük haza, mert valahogy kell. Ja, tényleg víz volt, izé. 161, 135. Ezt így felvinni. Elveszem, ebbe. Hazaviszem. És csak azok majd ebbe. Ott azt veszem. Jó, meg van itt a gyába. A világító merények vegyük le. Most ellepte a világító merény. Azt szegyi. Ó, be, jó! Hát ez... Nincs messze. Itt azt hittem, hogy egy autója. Akkor sem messze. Telefon? Ott van. Állítsd meg. Minek? Hogy minek? Hát videózok. Na, akkor nem lesz feltöltve a hadronik és le fogsz fel a telefon.
lemelik az ide. Hát tölts csak autóba. Kis autóba. Kis autót úgy, azt elvetted? Jó. Te jöjj a pélékfordulót. Most veszem a gyerekülésemet. Úgy menjünk a kis autóhoz. Kis autó, futás, sprint! Majd itt is van, hát ez gyors volt. Pélékfordulót. Futás! És összetítve ajtót, nem szabad el. Nem? Megfojtom a tovább. Hogy ki már jobb is. És ott már jobb! Behetítottasd, a csuplom. Most betállítsam a videót. Együnk. És ezt ötővel megyünk most. Most olyan 4 óra. Most tűnik az autó leszünk. Megmondtam, hogy megmondtam. Megmondtad. Én is. És úgy, hogy tankoltunk is. És még fél óráig fizetve vagy. Cigit szokért, meg sört. És az milyen pénzben fogsz? Abból ne adom. Abból, ami ne adom. Nekem nincs. Abból biztos nem veszel. Hát pedig abból Az a családi pénz. Az a családi pénz? Igen. És a nyitszidicet ad a pénzedből a gyereket is? Abba se csak. Túl sokat beszélsz. Ha nem hagyja a nagy autóba, most jutott eszembe. Én levettem. De nem is lehetett hagyni. Most hol is vagyunk? Ő nem brítani, nem soha. Hát te is most jössz. Jótól találtad, hogy jössz. Majdnem lezállódott. Dehogy is. De elindult lefelé. Ez honnan jött ez a tiltocsi? P1 van rajta. Az legyen, az a Kolónia. Jó, saját, az beszól. Ne fogom azt ítélni, hogy a hátulat tudod úgy. Hát lehetettük! Autópálya szokásos. Felgyorsítunk. Uaj, miért? Most ilyen valósan lennék, és én csak ilyen valósan vagyok. Hogy ilyen valósan lennék. Én vagy tetszett így tartom.
Ott volt a Lidlbe. Oj, cicaj. Nézzük a tórát. Hát sem ennyi. Nem az a kóla? Ja? Így az a tóra. Itt van, itt van. Hát 0,65 cent. Nem, de nincs 15 százalék. Hát nem. De? Így az viszont. Persze. Ja. Majd a másik üdítőt. Máskor. Itt csak a híres üdítők vannak. Egy teják. Egy csillag. Ez. De ez? Ó, bácsi pedig lehetnék ide várni. Ha? Én tudom a tosát, én tudom. Ha? Tudom, észrevettem. Jobbra húz. Nézd itt a dologni. A 89 cent. Tettek még a tomátot vele. Hát már tettél igazából, sör még az kész. Aha, sör az elfogás. De hogyha nem lesz elég, attól nem tudom. 5 euró? 5. Bárkusz, ne idegesítsél. 5. Nem, 5. És úgy az olyan pénzzel. De azt muszáj menni hozzá Cidi. Ha? Az is a Cidihez tartozik, a tostó. Az meg földdel. 80 cent a Papír. a papír. Ja, tudom. Vagy 70 vagy 80. Ja, Egy Tudom. 40, egy 40, meg 270, az 3, 3, 4, 10, 4, 10. 4. A 25-ben az az igen, igen. De, Az üvegér, igen. Igen, igen van az üdítő, de az, szerintem az üvegér igen. 4, 10, 4, 35. 4 35. Hát, te még vagy. Mit vagyunk? Mit vagyunk vagy? Semmit? Hát 60 cent. Egy euró. Hát de kell még papír, 280 cent. Hát egy euró. Hát ezt Valami a pénztárunk, ezt meg lehet nézni. Majd hagyjuk volna feltem, hogy megyünk hagyjuk kávét. a végigkávét meg. Tudom, hogy De kapok. eltoltad az alba? Nem, hova? Sötétbe. Hogy? Nem lehet, nem látsz. Meg hideg van, hogy nyitva legyen az ajtó. Ki kell nyitni az ajtót. Miért? A parkolóajtót, a főnök tessék, már gyerek. Ja. Hidegben nem fog engedni, hogy ki is az ajtót, nyitva legyen az ajtó, végén ott festegetek. Hogy? A balkonon, Ja. a küszöbön. Az nyitva felé az ajtót. De miért? Ja. Nagyon túlnapra vezem, hogy Nem, az olyan pénzre visszaszáll neki ajtja. azért visszaadom. Itt úgy is csak az után felé. Akkor egy délután veszel távét. Na jó. De után ki a felejtem. Nem tudom, aki etted? Hogy vetted délután távét? Aki etted? Megy a két kor. Egy napban 9, 9. Akkor Ha? ugyanaz. Sehr geehrte Kunden, wir öffnen Kasse 3 für Sie. Bitte legen Sie Ihren Einkauf bereit in das Kassenband und vergessen Sie nicht, Ihre Videokasse zu scannen. Gyere, majd kapjuk itt. Gyere meg. Úgy találok. Most rajtít a délbe, mert veszünk papírzsepit.
75, hát nem fér ki. Dehogy nem. Hát nem egy. De azon sem. Ez annak van, ez annak van, ez ennek. És 1,75. De ez az 1,71 együnk van. 1,91 van. 1,91. Nem, 1,71. 1,91. 1,71. Na még egyszer. Hányszor mondja, hogy 1,71? Figyelj ide, 40. 50. 60. 70. 1,70. Na de egy 30-ből kijön ez. Ezzel attól itt már nem is semmit. Miért? Nem milyen szép. Furcsa a színe. Milyen furcsa színe. Mint hogy nem szép fehér, hanem a sárga. 1,60. Nem tetszik. Miért nem tetszik? 85 cent. Ez tetszik? 85 cent? Azt tetszik, ami Lidlben van. 85 cent. Tessék. És mindenkinek van egy szófogás. 2. Itt van egy 65 cent. Balzsamos. Itt már nem esik semmit. Ezen a jó. Pont a védére. Kiszedti 10 darab. Ebben 12 van. Jó. Les gros rouleaux à cette... Tu vois, c'est intelligent parce qu'ils mettent au moins Ebben 16. Ebbe. 16 számol már meg. 15 az fiam, mit számolsz rajta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó. Banyek. No, ez vagy a kicsit? 85 cent, és még majd akkor... Ez mennyi? Ez 1,65. 1,65, 85. 6 centem marad az abból, nagyon sok mindent veszek. 6 centből nagyon sok mindent veszek. Szóval ez marad. Akkor nem marad semmi, 6 cent marad. És mi Nem van? is 6, igen. Ha ne vegyük ezt, és akkor marad még 90 cent. Még abusra sem sok mindent. Hát mindegy 6. Miért? Hát ilyet. 1,40 van. 1,70, 1,71. akkor pont 2 kifér. De miért? Nem kell. 6. Ebben 15. Ugyanannyi. És ez pluszban balzsamos. És szép fehér, ez meg kicsit olyan. Nem, ez is fehér, csak a csomagolás. Ez, Ez marad meg, ez nagy is. igen. Ez tudja a fene. Várj, mondjuk, én már tudom gyűlöt felé. Ide ugye mindenki ezt veszi le először. De mind olyan kicsit gyűlöt, mindig. Na nézzek 6 centé valamit. De már ingyen van. De a 2 eurótól. Számolpontot. De nincs csak, hogyha le lehet vásárolni ingyen, akkor levásároljuk ingyen. Gyere. Próbáljuk, gyere. Érted, amit gondolsz? Aha. Nem veszünk semmit, és ha ingyen most akkor marad 1,70. Úgy, ez már tud is. Nem? Igen. Az már tuti lenne, nem? Igen. És el... Jó, nem mennek. De mennyit a... Ja. Ja. Feltűnt, hogy nincsen tészpé... Nincsen. Gyere, gyere. Túl sokat tudsz. Ott ő is jöttem volna, de... Itt azért van tényleg rossz szalag, ugye rosszul patoltak ott, mert jó ott már szinte egymás ötélem és egybe. Tényleg van. Ha? Itt a vádófejek vannak. Itt is vannak tárgyák.
persze. Van akkor, hogy 10 GB. Itt a Amazon, Vodafone, Google-nél nem kapod. Nézd! MediaMarkt, PlayStation, Xbox, Minden Netflix, Apple, Netflix. DM is van. Itt van PlayStation, Netflix. De csak be akartam mutatni, csak te nem figyeled. Ezt. Hogy 10 GB és 10 euró. 10. 999. De miért nem? Hát te miért vettél? Kíváncsiak, hogy fizettetek a kártyával. Ha? Kíváncsiak, hogy fizettetek a kártyával. Neki van tartója is van hozzá. Leted? Így ezt tudod, de megy rá? Zárkáltam tartani, hogy máshogy van szerintem, máskor, de az lehet, így nem kapta. Én nem kaptam. Mert itt a sorban ott vetjük a papírcsepit. Ez ingyen lesz. Ha? Ingyen lesz. Nem biztos. Also den Beleg kann man wegschmeißen. Genau. 1,65 €, bitte. 1,65. Ich habe jetzt über 2 Euro auf Karte, oder? Ah, möchten Sie Punkte einlösen? Ja, deswegen habe ich gegeben. Te a pintód. Nein, Entschuldigung. Te a pintód. PIN, bitte PIN eingeben. Nein, Karte haben wir schon. Jetzt PIN? PIN. Oh, Egyet was habe ich elég. gemacht? Ich weiß nicht, was habe ich. Probieren Sie vierstellige PIN. Was? Ja, gesamte Einkauf und dann ja. Dankeschön. Ja, danke. Schön. De van! Igen. Igen. Olyan izé. Papír. Milyen papírra? Hogy dobjuk ki. Hát itt a papír. Ja? Én csak nem dobjátok oda felemelni. Na, ingyen van papír, látod? Nem így kell. Hát de. Jó. Mehetünk vissza időbe. Hát gyalog megyünk. Persze, ugyanúgy. Másik első. Hogy menjünk oda autóval? Megint így parkolunk, hogy sétálkodunk. Oké. Na, látod még jó, hogy Nui! Apa! Hát ide mászik át. Így nem lesz baja. Ugye csak a tépernyőre esik. Nem megy be a telefonra. Csak a tépernyőbe. gyere. Jöttem jó? Ingyen van a papír. Nem jók voltunk? Jók voltunk, nem? Hogy nem? Hát ha vehetünk volna tétel 50 centes, mennyit Nem adhatunk. tudom mennyi volt rajta. Jó ez már, az elég. Nem kell. Hova? Tétel 55 cent volt. Rajta, úgy tudom. Minden. Ez így jó. Még marad legalább legközelebb. Igen. Nagyon érdekes volt ebből vásárolni. Rengeteget fog jön. Másik sajnos, amit előtt. Hívva valaki. Jó. Engedem. Jaj, Jani, hagyd békén. Vegyük be a tollát? A tollát vegyük meg? Nem, akkor már meglátjuk. Nem kell neki, hagyj, nem kell. Úgy. Jó, a telefon tisztelázott. Ha? Nem baj. Hajj, törő vagy ötővel. Úgy. Ha? Egy 49. Az nem kell. Nem csak mondom, hogy Ne, ez két lábra, ez csak itt fent kell. most így... Mi 30? Ja, né, ja. Csak nézzük, 30 cent. 4,30. 1,49 van ilyen. 7 darab van benne. Szerintem...
Jó, csak nincs. Én anyára tényleg venni valamit, mert ugye ez az ő pénze. Úgy, amit anya is szeret. Itt van, vegyünk egy ilyet. Mi? Tetszett? Lábait? Persze, ez 1,49 az. Igen. Cic. Vedán, te tőled vennél. Így, csak elég. Bizó. Miért 79? Ja, te az igazi. iPhone az úgy. 1,9. Ez 79 cent. Filter. Hol? Hol? Kávéfilter van. Kávégéper. Jó! Az azért 79 cent. Na mi legyen? Vagy vegyünk leves? Nézzük, mit Vegyünk töltenek leves? fel. Mit töltenek fel? Jó, jó, tudom. Vegyünk leves? 39 cent darabra? Nem tudom. 69. De az nem finom. Hogy nem finom? Túl sok. Nagyon megdadalna. Én direkt mondtam, hogy ne vegyünk oda olyan többet. Aha. Túl megdadalt. Ne vegyünk többet, azt Még ő sem bírja megenni. Wow! Nézd már! Na, igen. Milyen mekkora XXL-es Nutella? De az egy Kinder tojás, mennyi az? Csak kíváncsiságból tudom megnézni. Hol van? Itt legyen valahol. Apa, nem lehet olyan nagy Kinder tojás? Nem ilyet hoztunk a tutától? De. Pont. 1 euró. 2 van. 2 eurót megspóroltunk. Az valami. Nagyon nagy. De hol a nagy, nagy Kinder tojás? Ez a nagy. Az. Ez nagyon finom lehet. Nagyon finom lehet. Ez nagyon finom. Nem tudom honnan van. De ez is finom lehet. Hát az csak sima piskóta. Nem, kenyér vagy más, nem tudom meg. Ez főleg. Az biztos. 1,49. Mennyi van? Jó, 4 euró csak? Mi? Nem, az sokkal más. Az nagyobb. És ha megbemlőm, nem bírom fonni. Az sokkal nagyobb. Ja, tényleg. Ez vissza lehet. Azt a titán fizessük. Bravo. De hol van? Kíváncsi vagyok a állára. Másik özetből hoztam be, vagy mi a lopkora? Van meg ilyen sonka, amit anya mondott. Ez így van benne. 45 euró. Ha megkapnánk a gyerekként, vennék egyet. Tudod milyen finom az fiam? De ez rendesen van sonka? Egy egész láb. Egy ilyen egész láb. Teheted magadnak. Jó, úgy, mint a íz, ott a seftebabbnál. Ott belszabva. Kell egy jó éles kés, aminek van az a nagy, ahol a szép ékosszereteket lehet vágni. Ha. Itt van a nagy Kinder tojás. 10 euró! 99. Ezek be vannak bolondulva? 10 euró. Tinder, Uber, Samsung. Meg vannak bolondulva. Tudszod? Jó, de az mennyit a Lidl Plus. Igen, 69 cent. Vagy veszünk egy chipset. Itt mi van? Jelentően fél állapotban minden. Ó. Ez? Mi? Valami elolvó. Mi ez? 81. Ott 55 cent. Mi? Elmélhető, hogy jól látom. Hogy én látom? De, ez jó.
Ez 5 cent. 1,67, nézd, hogy van kiló lehet. Ez 55 cent, vagy vettem. Nem lesz van normális dolgot akarsz? 55 cent, de ezt már írott teljesen. Nem akarsz van normális dolgot? Már írott a teljesen. Összetettőt. Az már De mi az? egy 10. Ilyen kis szemek. De mi az? Túl vaci. Csak olyan furcsa. Valamit a szemet ennél. Ó, már tele van színezékkel. Hogy néz már az kis zöld, meg ahol csúnya is meg még. Rosszat fog támadni, fiam, tőle. De hogy így? Nem a rosszat, menj arra egy kicsit. Egy 10 tettő. Muszáj. De holnap ez itt lesz? Hát persze, hogy itt lehet, látod, hogy itt van. Itt a holnap is? Hát nem, szerinted el fog fogyni holnapra, mi? Itt a gyerek elviszik, vagy van? Hogy viszik el. De meg 10 ezt vettem, vagy ezt a tettőt. Mi azt meg tudod venni? 3-10. 3-10? Így. Akciósan. Félállon. Igen. Mi ez? Ó, ez is van. Ez ugyanaz. Na gyere, hagyom, már nincs lették ki, annyival még kapom. De ebből nincs sok. Hát, ott vegyünk valami normális dolgot inkább. Egy 10. Az hülyeség. És legalább egyet legyen csak. Az már, de van fava. Jó, 55 cent. Mennyi? 55. Jól jártam, de nézd meg te is, semmi. Lehet ládám. 50. Ennyi van? 4. Anya meg fog járni, agybajt fog kapni. Te is. Ez mennyi? Édes vagy ízé? Az van ott. Ja. Van ott, van ott. De édes vagy? Szűb? Sóst vettem. És ez édes vagy? Hát a szűz, akkor édes. Szűb. Szűz, az édes. Mennyi? Az De a, még veszünk egy. Mi? a sok kicsi. Egy Mennyi? 25. Hát attól az már nem fér ki. Dehogy nem. 55 centtel. Meg egy 25, az 1,80. Mi? Egy 8 és hát 1,70. 1,71. Ez nem jó hozzá. Valamilyen tozeftaja. Az 10 valamilyen pottold. Na, sok is. Csotis, ott meg van izé. Úgy csotisat te vettem. Nem, egy ilyet kéne vegyünk. Miért van kibontva? Ez nincs kibontva, gyerek. Ez nincs. Ja, így ki lehet bontani. Ja, nincs kibontva egy is. Mennyi? És mennyi? Szerintem jó 1,74. drága. Jó drága, baszki. De ugye ezt sem venni, mert attól is 3 cent nulla. Úgy, hátunkban a tanul. Mi? Ez vastag cucc. Mennyi? Ja, mert itt is van. Hát, hotdog van. Hotdog, sok üdítő, vagy mi az. Úgy ilyen tényleg vegyél majd, hogy tudom, vagy ilyet. Mennyi van? Egy 10 vagy mennyi. Egy 95 még leállott Ja. is. Ha megy a gyerpézatos simát tudsz venni. Akkor igen. Van muszáj majd vegyél. Azt még én is szeretném. Mit? Vagy egy kólát. Chips vagy kóla? Te miért tetted? 55. Ez meg egy 9, akkor volt el. Nem paprikák? De ő nem szereti ezt. Anya, mindig beáll a fonába. Akkor ezt Mint hogy megvágja. kíván? Megvágja, még most érted? Kezdted mi? Humma, egy jön. Teddy ki. Teddy, ott. Melyik? Ez? Ide. Na. A bomba 1,6 ez jó drága. Egy jön. Menj, ugye? Jó. Mert szeretem, puha. Ide. Ide még dolcsi is szeretni. Hogy tudja? Hogy jutunk hozzá? Majd kapcsolj be a Ja, nálam Én nálam van, Lili is kapcsolj De be. miért? Tegyük hozzá, mindig adunk, Ja. összeget, adunk oda az összeget. Olyan, mint a DM. Mert most mennyi is van? Mi? Pénz. Úgyhogy mennyien vagyunk. Mit tudom? Mutasd meg. 1,5, Egy 9. Egy 9. 1,9, attól is 55, attól
10, 10, 1, 64. 64. Hát olyan. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 centem alatt, 7 centből szinte elveszed sok mindent. Nem, ez semmit. Ha? Semmit. 1,64. 1,64. Te tudod, semmit, hogy mindjárt jön. Ja. Gleichfalls, tschüss. Tschüss! Itt már van tanácsi újság. Szerintem. Nem az más. Ja? Egyet ugyanazt tudod. Egyet csak fordítva van. Nem írja. Mi? Te fettes! Kucsis még egy gyere! Itt én meglepődtem. Hogy legyen húgyítsak? Nem is legyen, hogy te húgyítani. Hogy ne essen be a szemedbe. Jó, miért esik ennyire? Nem szokott ennyire esni. Nem szokott ennyire esni. Hát mióta esik hozzá, hogy szokás. Szopás! Szopás, szopás, szopás! Elázok! Nyisd autót! Szopás! Első autóba! Most az unom! Végre, nincs víz! Kicsit ráztunk. Nagyon! Hát én is, de teszek én mindjárt fűtést és... Új metsz! Az apró kis pénzbe idegesített az zsebemben, szerintem. Hogy megszállunk majd? Így soha. 6. Pont 10 cent. Hát tisztetlen nem esetleg vettem volna. Vettem volna még egy ott is villát 9 centél. De olyan DMS kártyával tudtunk vásárolni. Azzal jobb egyetek. Már stalból meg lett a kis szemed, meg a gumiber maci, vagy mi azt hiszem ez. Gumimazi! Itt volt valami feltölthető. Chips. Itt van nálam. Tessék, De te miért? pénzt, fogdósát, meg ilyenek. Nem. De, hogy nem fogdostál. Te is fogdostál. Nem. Valamikor. Megcsináljuk egy címit, azt tudjuk. Én majd befordítom tovább. De miért? Hát nem bírt azért. Ha vettem egy ilyet, nem volt acélizva, szemely. Mindenkinek kell adjál belőle. Tudom, egyet eszek. Egyet eszol? De mondom neked, hogy mindenkinek kell adjál belőle egyet. Tudom. Minimum egyet, hogyha van. Hát csak 4 darabon belül Ja. nem tudsz többet adni. Hát nem a pirosat veszem, mert azt nagyon megbánok. Itt van a kis szem. Ja, bocsánat, nem tudok adni. Miért? 5 év újat nem állott. Na akkor viszont, ha meglátsz, akkor baj lesz megint. Attól ezt be sem viszem. Most beviszem csak az lastrom is. Nem. Ja nem, hogy tudrászik majd. Ne vidd be, és elmossák tudja róla. Hagyd az autóba. Attól ebből csak én leszek. Ez így van. Nem szabad, Márkusz. Mert ebből csak a veszekedés lesz. Előre látom. Itt van Gyűlik. És nem kell a veszekedés. Oké? Itt van Gyűlik. Wow, ez milyen furcsa. Jó már hozzá. Nem nyúltam az elmutatom hozzá. De milyen furcsa szava? Tehát most elvett olyan én vágyom. Valamilyen... Nézd, az asút azért tartottam, hogy... Látod? Mi? Úgyhogy valami fog jönni középre, azért tartom oda. Gondolod? Aha. Dehogy fog. De, Apple. Meg már. Ez tudod milyen?
A izében a Dumival szívöztetem el a epességvállal, mert úgy meg sütni a távoltűzen. Piles utal. Annak a keveréke? Aha. Úgy epres lett ma, mint az van, nézzétek. Ott van a rekvár. Ott. Fiam, a fiam. Tedd az ajtóba többit. Úgy ez a fiam. Epjesek van az olyan, mint a tolm, van egy olyan másik. Olyan ladacsosabb. Nem itt teszem a neve. Na gyere ki. Ott a szeme. Jó, hogy ki volt. Ez első, hogy eszek. Ott a szeme. Hát ez fiam volt. De szinte meddig 5 centél? Ha? Biztos. De majd találkozunk otthon. Tehát most nem vagyok. Ilyen visszaálljuk. Ilyen van még egy. Piros szem, ott van. Ott. Van még egy piros. Azt tudod teszem valamit. Aztán még egy ték, ugye ahogy mutattam volna. Amit lettem, egészen. Aztán még egy ték. Ott. Ez olyan, amit a videóban néztem, nézzétek már milyen poha. Milyen fény. Nagyon poha. Egyébként még egyet? Megbent is. Jó, már csak 3 darab maradt. Ezért lehet mentjél hagyjuk. Egyébként minden nap egy ilyet! Nem. Egyébként most itt... nem, persze majd később másló. Mindezzel elpresli kíváncsi vagyok. Ezt elpresli, azért bereszem. Egyet. Egyet eszünk. Itt elmondta itt, hogy vehetett is ilyet. És szóljatok meg. Egyben el fog menni a étvágyatok, de annál finomabb. Na, Ja. nem lesz. Ja. És hogyha feltudott is, de kíváncsi vagyok. De ez még furcsább. Itt van
Ez a ez a fehér, ugye van ilyen fehérje, ugye hogy nötünk. Aztán ugye van mindegyek más, hát barna, ennek piros, tehát tudjátok, van egy olyan kívülbújtás. És aztán ugye van a fekete, ahogy nekem is van, meg mindent, tudjátok, ahogy mutattam. És a fekete lett teményebb, a piros az közepes, és a fehér az a legpuhább. Mint a lész. Fú, nézzétek, a szem. A szem nagyon jó. Itt van vér. Finom lett már. Mit csináltok, ti hülyék? Hülyék, mit csináltok, mit csináltok? Ez finom. Még nem tudom, hogy milyen hosszú lesz a videó, de biztos hosszú, vagy fél órás. Ha nem néztem volna, hogy hány perces, ne nézzétek meg, ne csaljatok. És tippeljetek, hogy hány perces lesz. Ugye úgy sem a telefonnal beállítom, amitől ugye úgy tűnik, mintha ez lenne vágva, mert én nem értek a vágáshoz. Beállítom, elindítom, beállítom, elindítom. És ahányszor láttok vágást, attól beállítom, és aztán megint elindítom. És itt van egy olyan pont, és abban szoktam megvágni, és csak a végén tudom, amit nézve a videó. Szóval megvágni. Csasztok, iratkozzatok fel! Na, csúsztok!